A tavalyi sikeres együttműködést követően a Benko idén is megkeresett, hogy volna kedvem bemutatni nektek az új EX2780Q kódnévre keresztelt monitorokat, és ahogy azt ennek a videónak a létéből is kitalálhattátok, igent mondtam rá. Akiket érdekel, ajánlom megnézni a korábbi monitorukat is, ugyanis számos funkciót, amit ez a modell is támogat, ott picit jobban kifejtettem. Most pedig nézzük hát, hogy mit is tud az EX2780Q. Ahogy arra nevéből is következtetni lehet, ez egy 27 szoros QHD monitor, azaz 2560x1440 pixeles a képfelvontás, 5 millisekundumos válaszidő mellett. Személy szerint én a nagy kijelzőket preferálom, és bár ez egy szollal kisebb, mint a tavaly kapott Benko monitorom, nem lehetett érezni a különbséget. Meglepetésemre nem hiányzott a 4K sem, mivel emellett a monitor méret mellett a QHD is bőségesen elegendőnek bizonyult, arról nem is beszélve, hogy a gépünk sem fog izzadni így annyira. Persze mindenkinek nyugodtan lehet más ettől még a preferenciája, de személy szerint nekem rá kellett döbbennem, hogy számomra 100 cm-es képátló alatt nem lesz olyan szintű élmény a 4K, hogy ahhoz foggal körömmel érdemes legyen ragaszkodnom. A képfrissítés 144 Hz és van FreeSync támogatás is, így folyamatos és szakadásmentes képet élvezhetünk, és az IPS panelnek köszönhetően egy nagy betekintési szögből tehetjük mindezt. A monitor hátoldalán 2 darab HDMI 2.0-ás, egy display és egy USB-C port található, valamint egy jack csatlakozó is, így nem lesz probléma csatlakoztatni bármilyen eszközhöz, amivel szeretnénk. Emellett bár nem túlságosan, de dönthető a képernyő is. A dobozában van továbbá egy tápkábel, HDMI 2.0-ás csatlakozó és egy USB kábel is, így kulcsra kész állapotban kapjuk a monitort, amit néhány perc alatt be is fogunk tudni üzemelni. A monitor kialakításában fontos még megjegyezni, és nekem is külön tetszett, hogy vékonyított a keret, ami olyan vékony, mintha nem is lenne. Konkrétan, ha több ilyen monitort raknánk egymás mellé, akkor kis túlzással, de mintha átmenet nélkül folyna át az egyik monitor a másikba egy vékony kis 1 mm-es csíkkal. Azért halkan megjegyzem, hogy bár tényleg 1 mm vastag a keret, de a kép maga csak nagyjából fél centivel beljebb kezdődik el, úgyhogy egy picit azért csaltak, de még így is szerintem nagyon jól mutat ez a keret nélküliség, és jól áll a monitornak. A monitor tetején pedig szellőzők vannak, amik a túlmelegedést fogják orvosolni. A két kétségtelenül legmenőbb dolog viszont a monitorba beépített hangrendszer és a monitorhoz járó távirányító volt. Megszokhattuk, hogy a monitorok nem éppen a jó hangzásokról híresek. Persze, ha nincs ló, jó a pestis szamár is, de alapvetően az emberek 90%-a általában soha nem a monitor esetlegesen beépített hangrendszerét fogja használni, mert szar. Ezt a negatív trendet szeretné ezzel a monitorral a Benko megtörni oly módon, hogy egy kifejezetten korrekt hangrendszert építettek a monitorba, ami élvezetes hangélményt képes nyújtani, annak ellenére, hogy továbbra is elsődlegesen egy monitorról beszélünk. A monitor előlapjának alján 2 sztereó hangszóró kapott helyet, amit megfejeltek egy hátoldalra szerelt mélynyomó rendszerrel is. Bevallom őszintén, elég szkeptikus voltam ezzel a dologgal kapcsolatban, de amikor elkezdtem használni a monitort, mint elsődleges hangforrást, azon kaptam magam, hogy az idő jelentős részében szívesebben hallgatom a monitoron keresztül a játékokat, mint a fejhallgatómról vagy az 5.1-es hangrendszeremről, akik emiatt féltékeny pillantásokat is vetettek irányába. Mindez pedig pusztán azért, mert kényelmes és jól szól a monitor. Sőt, kifejezetten jól szól, és egy nagyon kellemes csalódás volt ez a számomra. Persze nem fog felérni egy drága fejhallgató vagy egy 5.1-es, 7.1-es hangrendszer szintjére, de monitor létére parádésan közel kerül hozzájuk. És ha nem hisztek nekem, akkor nosza, következzen egy kis ízelítő a füleiteknek.
hangrendszer mellé pedig habatortán a másik kényelmi funkció, a távirányító. Nem gondoltam volna, hogy ennyire meg fogom szeretni ezt a kis ketyerét, de így lett. Gyakorlatilag mindent kényelmesen állíthatunk vele a monitoron, vagy akár ki is be is kapcsolhatjuk, anélkül, hogy az amúgy hátoldalon megtalálható szokásos irányító gombokkal kellene bíbelődnünk. Illetve a monitor bal alsó sarkában van egy hangerőtekerő is. Ráadásul kapunk még egy gumialátétet is a tárolására, ami egyébként tömegoszlató fegyvernek sem utolsó. A távirányítóval pedig könnyűszerrel tudunk majd váltogatni a megannyi képmód között, amik között helyet kapott a BenQ saját HDRI technológiája és a szemkímélő iCare technológia is, számos egyéb beállítási lehetőség mellett. Előbbi a képminőséget, a színeket és a kontrasztokat javítja fel, utóbbi pedig a monitor előlapján elhelyezett szenzor segítségével a szova fényviszonyhoz igazítja a világítás erősségét, így kevésbé fárasztva a szemet. A tavalyi modellhez hasonlóan számomra itt is az iCare technológia volt a fontosabb, elvégre nem keveset ülök naponta a gép előtt. A számos képmód között helyet kapott még a Black Equalizer üzemmód, ami a sötét részeket teszi könnyebben láthatóvá, és a Color Vibrance technológia is, ami a színekkel képes játszadozni, oly módon, hogy kiemeli és nagyobb kontrasztot képez a különböző színek között, ezáltal elkülönül az előtér a háttértől. Ezt a két technológiát eddig csak az e-sportolóknak szánt monitorokban láthattuk, de most már a szélesebb közönség számára is első ízben elérhetővé váltak ebben a monitorban. Elméletben ezeknek a segítségével jobban észre fogjuk tudni venni az árnyékos helyeken megbúvó játékosokat, vagy kiemeli a terepbe olvadó részleteket, amivel a BenQ elsősorban a kompetitív FPS játékosok számára kíván kedvezni. Bár én nem vagyok egy nagy kompetitív FPS játékos, de más játékokkal is gyönyörű képminőséget sikerült kicsiholni a monitorból, és a tavalyi 2870U-hoz képest sokkal látványosabban mutatkozott meg a HDR technológia. Még nekem is. A számtalan beállítási lehetőséggel pedig mindenki megtalálhatja a saját szájízének legalkalmasabb szín- és képi világot. Összességében az átlag felhasználó számára egy kifejezetten élvezetes és kényelmesen használható monitor lett az EX2780Q, ami számos jó funkcióval lett felturbózva. Akik gyakran játszanak kompetitív FPS játékokkal, azok számára konkrétan helyzeti előnyöket is biztosít a monitor a Color Vibrance és a Black Equalizer technológiák által, a távirányító pedig felertébb kényelmessé teszi mindezek használatát. De a legkirályabb mindközül szerintem a hangrendszer, ami Isten császár lett a monitor kategórián belül. Megmerem kockáztatni, hogy gond nélkül kiválthat akár egy középkategóriás hangrendszert is. Akik inkább a 4K és az 1 millisekundumos válaszidő felé kacsingatnak, azok számára értelemszerűen kiesik ez a monitor, illetve a 180 000 forint körüli ára is elrettentő lehet elsőre, de hozzáteszem, hogy ezt az árat maximálisan igyekszik megszolgálni. Mindezek fényében nekem nagyon tetszett, és nyugodt szívvel merem ajánlani. Köszönet a BenQ-nak, hogy biztosította a tesztmonitort, ha a videó felkeltette az érdeklődéseteket, akkor a BenQ weboldalán további információkat találtok a monitorról, amihez a linket a videó leírásában találjátok. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk legközelebb. Sziasztok!